Felvonás Ber Csabával, szúnyegbombázást hajtunk végre ezen a... Pitkó ellen. Ez Pitkó, kígyó neve? Pitkó. Sziréna. Sziréna. Légvédelmi. Aznak jó van vele. Elég lesz. Bemegy egy lyukba. Azt a kurva, lemegy a lyukba. Fogd be! Menj és kapd el farkánál fogva. Fogd meg a farkát! Menj farkánál fogva! Bemegy a farka! Most hol van? Nem is veszem. Elvesztettük. Ki fog jönni a föld alól és meg fogja támadni akárhol. Bosszút áll, bazzeg. A bosszúálló. Oké, Sanyika, leszel riporter? Én leszek a operatőr, te leszel a riporter, gyere már. És mi lesz a mikrofon? A kezed. Na. Készítsen meg interjút a hagyharcossal. Ne velem, bazd meg, én az operatőr vagyok. Tényleg. Szóval, Ber úr, kérem, mondja meg, hogy mit érzett, mikor szegénynek eltalálta a farkát és piros dolog jött ki belőle. Azt, hogy szartunk kell. De Mr. Ber úr, magából milyen érzelmeket váltott ki ez a bizonyos támadási eset? Rosszakat, mert szalnom kell. De hát És Ber úr, fogom a mikrofon, és Ber úr, nem szomorú, hogy elcsúszott a vacsorája? De szomorú vagyok, mert szarnom kell. És ugye tudja, hogy most a Discovery Belvárról most ki fogják baszni a picsában, nem tudott elkapni a kígyót, és nem falta föl főműsoridőben. Ne szarom, mert szarnom kell. De Ber úr, mit szól ahhoz, hogy ön ellopta a Szent Jogart a Bújzsőerdő krónikáinál? Jó, mindegy, vissza a kígyóra, vele is kéne készítenünk egy interjút. Azt mondja, bekaphatjuk. Ja, hát akkor ennyi lett volna már a Discovery Belvár Gyula. élő adásban